Miért a Hyundai Kona? Miért ezt hoztam el tesztelni? Első körben azért, mert szeretem a Hyundai-okat, de második sorban számomra ez a kategória győztes. Az összes elektromos autó közül, amit eddig próbáltam, este direkt összeszámoltam, és tiszta véletlenül ez a 40. elektromos autó, 40. modell, amiben ülök életemben és amit vezetek is. Kipróbálva ezt az autót, az Instert és az i30-at, amit kb. Egy éve mutattam be, ezeket mind megtaláljátok a csatornán, ugyanazt tudom elmondani, a Hyundai valamit tud, amit más senki. Tehát az az érzés, amit nyújt, az olyan, mint egy jelenség. Egy jelenség, hogy megtörténjen, nagyon sok feltételnek kell összeállni egy adott pillanatban, és csak akkor létezik, hát a Konában összeállt. Tehát konkrétan az a vezetési élmény, az a puhaság, amit ez az autó nyújt, ez minden Hyundai tudja. Számomra a legfelfoghatatlanabb az, hogy egy lapos, 1.4-es hibrid szedán hogy tudja ugyanazt az érzést adni, mint egy 133 lovas, aksipakkal ellátott mini SUV. Nem tudom, de összehozták. Ugyanide szeretném beszúrni azt is, hogy Gergőnek, egyik követőmnek köszönjem meg, aki eljött, meglátogatott minket. 2 napot autóztunk együtt egy i30N-nel, az övével, a saját autójával, és abban is azt érezted, a hülye gyerek gombot, mikor kikapcsoltad, olyan volt, mintha egy Hyundai-t vezetnél, bármelyik Hyundai-t. Tehát én nem tudom, hogy csinálják, de valaki ehhez brutálisan ért. Ahogy már megszokhattátok, meg fogjuk nézni kívülről, megnézzük belülről, kívülről van mit bőven, belülről is, bár ott egy kicsit konzervatívabb, és megnézzük vezetési élményre, ami szerintem ebben az autóban a legjobb a külsején kívül. De mielőtt kezdenénk, hadd köszönjem meg, hogy több mint 16 000-en iratkoztatok már fel a csatornámra, eszméletlenül hálás vagyok, nagyon szépen mennek felfele a számok, a megtekintések is. Legutóbbi Torres hibrid tesztei, nem tudom mi van, de brutálisan sokan megnéztétek és nézitek minden nap. Nagyon szépen köszi. Nem marad más hátra, kezdjük! Minden autónak el szoktam olvasni a történelmét, bármelyik modellből is kell készüljek, csak általában nem nagyon emlegetem őket, főleg az újaknak, mert hogy nincs történelmük, vagy semmi olyan említésre méltó nem történt, ami érdemes volna, viszont a Kona történelmében kaptam olyan számokat, amin meglepődtem. Kezdjük onnan, hogy 2018-ban debütált az autó, és 2020 decemberére már több mint 800 000 darabot adtak el. 800 000, tehát az kegyetlen mennyiség, és az első generációról beszélünk. Amióta megjelent ez a második generáció, tarol mindenhol. Tehát akárhol olvasok utána, mindenhol az eladási listák elején van. A Hyundai amúgy is általában a top 3-ban benne van szinte minden ország eladásában, főleg Európában. Nagyon rég itt vannak, a Kia-val együtt szépen megoldották ezt az egészet, hogy ők ide beköltözzenek, de minőségi cuccot hoztak és megbízhatóságot. Amerikában, amikor a töréstesztet csinálták róla, el voltak csodálkozva, mert tökéletesen ment végig, 5 csillagnak is a tetejével. Általában az amerikai modelleken mindig kell egy picit alakítani, de ezen nem kellett semmit. Maga a külső szerintem extravagáns. Ha az autót mondjuk innen kettévágjuk, ennél a pontnál így 2 részre szedjük, mert szét lehetne, akkor alul egy széles, régi stílusos izomautót kapunk, és a felső része pedig egy csészealj, ami el van vágva. Azt, hogy az első fényszórót itt középen teljesen összekötték ezzel a ledes fénycsíkkal, ami csak azért, hogy kötekedjek egy picit, bár nem tudok, lehetne teljesen egybe, hogy itt ne legyen pöttyözve, de este egyáltalán nem látszik, szépen egybefut az egész. Milyen csúnya egybe Teslás eleje lenne, hogyha ez nem itt lenne. És megfigyelitek, ebbe is van egy pici játék, nem az a sima szögletes ajtó. A pixeleket ugye már ismerhetjük régi Hyundai modellekből, Instertől elkezdve, bár Honda E-nél láttuk azt hiszem először. Egy szép, egyben motorháztetőnk van, és a légenelálláson ez érződik is, mert nem zajos az autó egyáltalán. Rövid és hosszú fényünk is, minden teljesen full LED-es, már alapfelszereltségnél. Amúgy az autót 2 akkumulátorral és 2 erősséggel lehet megtalálni, 133 ló vagy 201 ló, 48 kW vagy 65 kW-os akupakkal, de ez a 48-as minden időjárási körülmények között is tudja a 300 km-t, télen is. Indulunk ki a lámpából, megfigyelitek, egy nagyon-nagyon éles törés jön végig, és ugyanazzal a csellel, mint egy Tucson vagy Ioniq 5 esetében egy ilyen Z betűt leírva végig hasítja az autó oldalát, tehát bárhova megállsz vele, bárhol mész vele, mindenki így fordul utána, mert nézzél, mik ezek az össze-vissza törések, mi az az UFO orr,
Egy-két dolgot már láttunk máshol, tehát ezt a hosszabbítást régi Nissanokról is emlékszem rá, hogy láttam ilyet, de ez a tipikus kerékjárat, ahogy így be van keretezve, ez is egy teljesen Tucson, azt hiszem Hyundai Tucsonon láttam először, tehát nagyon-nagyon ismerős. Az a kis betét belül, a krómcsík, tehát meg van játszódva az autó, nem unalmas egyáltalán. 17-es felniket kapunk hozzá, ennek is szerintem maga a dizájnja egyedi. Ilyen felnit nem látsz semmilyen másik autón, csak Hyundai-on. Az első generációhoz képest 17 centit nőtt hosszúságra, és ebből a 17 centiből 6 centit kapott maga a tengelytáv és a belső lábtér, ami mondjuk ennyi. Lehet, hogy ez nem sok, de amikor neked pont az nyomja az ülés a lábadat, akkor az pont elég. Úgyhogy egyet növeltek az autón, ugyanúgy szélességre is 2,5 centivel lett szélesebb, magasságra nem változott. Nem tudom, hogy az első generációban nem ültem, de egy biztos, ez az autó pont elég széles ahhoz, hogy olyan kényelmesen üljetek benne ketten, ami egy másik mini SUV-ba egyáltalán utolérhetetlen. Próbáljátok ki, üljetek be ketten. Menjünk csak tovább, nézzük meg a hátsó felét. Szerintem az egyik legjátékosabb és legszebb része az autónak. Tehát látszik, hogy minden egyes porcikájára figyeltek, nekem ez a sűrűség, ez így tetszik. Nem olyan csúnyán sűrű, mint mondjuk egy Honda Civic, például, aminek össze-vissza van szacskálva minden hátul, hanem van logika benne. Nézzétek meg, hátsó lámpa teljesen végigfut, ugyanúgy, ahogy az első, tehát szimmetriában van. Ezek a lámpák ugyanúgy szimmetriában vannak az első fényszórókkal. A kis szárnyacskába középen kapunk féklámpát. Nem belül az ablakon belül, ahogy egy csomó modellnél megoldják jó csúnyán, hanem ide fölül középre. Alul megkapjuk középre a ködlámpát, ugyanúgy, mint egy Suzuki esetében. Versenyautós az egész, jó néz ki, van az egésznek valahogy egy ilyen szimmetriát kölcsönző hatása, tehát kell az autóra. Kis macska szemeket megkapjuk pixel formába, ugyanúgy, mint az első lökhárítón, tehát ezzel is szépen összetalál. Nem tudok mit mondani, hogy kötsz bele ebben, nem kicsi a hátsó ablak, csomó autón ekkoracska. Itt van egy tisztességes mérete, nyissuk is fel. Elektromos csomagtérajtónk van ebben a változatban, bele volt kérve, ugyanúgy is csukódik, és nézzétek ide, tehát ez nem egy kis autós csomagtartó. És e felett elektromos autós képest akkora helyet hagytak alul, hogy teljesen befér az összes töltőnk, használati útmutatónk, háromszögünk, mindenünk, kábelünk, minden. Hallottátok a hangját? Nem egy papír, papondékli, valami. Itt van erő benne. Kis lecsík, akasztó, bevásárlószacsoknak, normális kalaptartó, nem egy ilyen anyag valami. Szépen meg van csinálva, nézzétek meg a gédert is, teljesen korrektül végigfut. Itt alul ezeket a műanyagokat mondjuk még egy pici fényvédővel levédhették volna, de ezt házilag amúgy ajánlom mindenkinek, egy fóliát tegyen rá, és már megmentette. Úgy, és gomnyomásra csukódik is. Amellett, hogy van egy tényleg futurisztikus autód, a Hyundai Kona most akcióban van. Egy, hogy még tart a roncsprogram az elektromos és a hibrid autókra. 2, a Hyundai-nak van most egy gyári akciója is, mert ez a hónap a Hyundai Konáról szól. Tehát bárki, aki szeretne egy Hyundai Konát vásárolni, garantáltan a legjobb áron megkapod a Csibész Hyundai-nál. Itt alul megkapod a telefonszámokat, ahol eléred őket, weboldaluk is ki van téve. Menjetek be, próbáljátok ki, mert nagyon-nagyon jó. Én ezúton is szeretném még egyszer megköszönni, mielőtt a beltérre rátérnénk, hogy ideadták ezt az autót. 3 napja van nálunk, de minden perce öröm volt. Tehát ez az a kocsi, amit leteszel, és utána otthon még 2 percig elkap egy ilyen gondolatvihar, hogy mennyire jól tudják ezek megcsinálni. Hogy? Kit fizettek le? Kit hívtak oda? Ezt miért nem tudja más? Miért tudja más csak leutánozni a minőséget, és nem érzést adni vele? Na, ez egy jó kérdés, de most menjünk be a beltérbe, nézzük meg, hogy mit tettek oda.
Járdáról ültem be, azért voltam ilyen magas. Megérkeztünk tehát. Ahogy kint elmondtam, nekem beltérben is kedvenc ez az elektromos autó. Megmondom, hogy miért. Szélességre e-merci érzeted van, tehát ahogy kinyújtod a kezed, még egy ennyi van az anyós ülésen levő ajtóig. Nálam, amelyik autóban ennyi hely van, nálam az már tényleg kényelmes, komfortos autónak számít. Egyáltalán nem sorolnám be a kicsi SUV kategóriába, még akkor se, hogyha a méretei azt mondják, hogy ez még abba a kategóriába számít. Nem tudom, hogy oldották meg, ugyanezt az Insternél is sikerült megoldják, hogy egy rövidebb műszerfal, szellősebb belső rész, nincs az a nagy mokán középkonzol, fejterem is van, nem mondom, lehet, hogy a magasaknak már nem lesz elég ez az autó, mondjuk 2 méter körül, mert lennem nem lehet engedni az ülést, viszont nekem így 1,80 magassággal, 83, 4, 5, 6, 7 kilóval tökéletes. Ami viszont azonnal látszik az az, hogy belülről sokkal retrósabb, sokkal visszafogottabb, mint kívülről. Megvannak az új kijelzők, minden, de látszik, hogy sok a fizikai gomb. Ugyanezt az egységet kapjuk meg az Inster esetében is. Minden gombosítva van, nem innen kell elindítani, sem a klímát, sem az ülésfűtés, sem semmit, amit én nagyon díjazok, mert ez tényleg egyszer megtanulod, utána behunyott szemmel is tudom, ülésfűtés, kormányfűtés, módválasztás, stb. Le nem kell vegyem a szememet, klíma ugyanúgy. Itt van egy karnyújtásnyira, az első a hőfok, második a sebesség, tehát nincs amely lenézzek. Tökéletesen tudom. Na de vegyük sorba. Az ajtónk kemény, koppanós műanyag, a teteje. Viszont kikönyököl így ki egy konából? Szerintem senki. Innentől lefele már puha. Tehát már ez a rész anyagozva van. Itt az a rész, amire a könyökünket tesszük, már újra kemény. Nem értem, hogy miért a közepét puhították meg, de hogy őszinte legyek veletek, egyszerűen nem zavar. Nem zavar. Annyira jó sok minden más, hogy nem zavar. Mondom is. Kormány. A rendes bőrrel van bevonva. Éreztem millió egy kormányt. Ilyen prémium, olyan prémium, legjobb műbőr, vegán, blabla. Ez másképp tapad. Volkswagen B8-as Passatba, fullosba volt pont ilyen érzésű bőrrel bevonva a kormány. Amúgy maga ez a kormány nekem nagyon tetszik, ez a háromágú, szigorú, nagyon kiegyensúlyozott. Vannak rajta fizikai gombaink, tempomat, menüt tudunk innen állítani, ugyanúgy a média egységet tudjuk irányítani, a sávtartást bekapcsolni, kikapcsolni. Van 2 kis billentyűnk a visszatöltés állítására, és ami érdekes, de már az Inster tesztben is elmondtam, hogy konkrétan kézzel lehet irányítani az autót, ha húzom ezt teljesen, akkor fékez, ezt ha engedem, akkor hagyja szaladni, szóval eszméletlen jó a technika. Nekem nagyon-nagyon tetszik ez a kifinomultság, ahogy már elmondtam, és az a vezetési élménynél is nagyon érződik, mindjárt rátérünk. 12,3 incses kijelzőből van 2 darab előttünk, teljesen digitális, teljesen konfigurálható, Apple CarPlay, Android Auto, meg minden, és ami egy nagyon nagy, és tényleg nagy előnye, az pedig az, hogy gyors. Tehát ez a menü, ez nem alszik. Ahogy rákattintok, azonnal tölti be azt, amit kell. Van egy fizikai gombom a hangerőszabályzásra, ami nagyon jó, ugyanúgy a kormányon is megvan. És ugyanúgy innen is tudom állítgatni, szóval elég rendesen ki vagyunk szolgálva, 2 zónás klímánk van, ahogy elmondtam, fizikai gombokkal, Type-C töltő, Type-C töltő, szivargyújtós töltő, ülésfűtés 3 fokozatban, kormányfűtés 2 fokozatban, autóhold, amit szeretünk. Középen itt nagyon érdekesen van kialakítva ez a középkonzol rész, jó kihasználható, sok mindent bele lehet pakolni, és a pohártartóinkat úgy aktiválhatjuk, hogy kipattannak, viszont például a feles kólát nem tartja meg jól. Abba lötyög. Ennek mondjuk a literes üdítők valók, vagy egy kávé. A könyöklőnk szintén bőrözött, de nem állítható sem erre, tökéletes az ergonómia. Nem tudom, hogy csinálták, főleg úgy, hogy itt is, mint mondtam, koppanós, de tényleg jó. A váltónk ismerhetjük már, minden új Hyundai-ban így van, Santa Fe-től elkezdve az Insterig. Ez a kis kormányváltónk van, ami szerintem egyszerű és nagyszerű, bumszli váltókapcsoló, hogy vedd észre. Nincs rossz helyen, nem tudsz véletlenül hozzányúlni, ezt pont jó helyre csinálták. A műszerfalunk
koppanós, de úgy van összeszerelve, hogy soha nem recsen, soha nem koppan. Ez az autó 18 000 kilométerben van, és semmi hangja nincs. Szellőzőink azok itt érdekesen vannak elvezetve, ide-oda, amoda, laposan éppen csak, hogy látszik. Itt ezt a részt, ezt itt nem értem, ezt a hangszórónak látszó valamit. Mivel ez nem a legmagasabb felszereltségi szint, és nincs benne 360-as kamera, csak tolatókamera, idézőjelben csak, nagyon jó a képe, így a két visszapillantó tükörnek a képét ide nem vetíti ki mind a legfullosabba. Ott úgy van, hogyha leütöd az indexet, akkor bal felől vagy jobb felől megjelenik, ebben az nincs benne az opció. Napellenzőink itt vannak, viszont ennél retróbb lámpa kapcsolót egy elektromos autóban én még nem láttam. Konkrétan billenő kapcsolóval kapcsolódik fel, de van, tehát van benne. Az ülések nagyon kényelmesek, nagyon puhák, tökéletesen támasztja alá a combodat, nem elektromos, sok minden nem állítható, viszont van elektromos deréktámasz a vezetőnek, ami azért jó feeling, imádjuk, szeretjük, én legalábbis nagyon. Kitolom legtöbbször maximumra, és akkor tényleg nem fárad el a hátad, akár mekkorát mész. 200 kilométert mentem idáig ezzel az autóval, ma még megyünk vele egy 50-60-at, mert hiányzik még pár vágókép. Egyszerűen úgy áll össze, ahogy semmi más. Pont úgy, ahogy a kinti résznél elmondtam nektek, úgy áll össze ez az autó, hogy semmi más. De menjünk is vele, nézzük meg vezetés közben, hogy viselkedik, mert ennél kifinomultabb, vajszerűbb cuccal ritkán találkozik az ember. Kezdjem azzal, hogy eszméletlen jó a fordulóköre az autónak. És nagyon-nagyon szépen gyorsul. Beállítottam most a visszatöltést, tehát a regenerálás erejét a kis kormánypöckömmel, annyira, hogy ahogy veszem le a lábamat, konkrétan fékez. Konkrétan azt érzem, hogy fékezi az autót, városi használatnál én mindenkinek ezt ajánlanám. Hogy a visszatöltést is eszméletlenül jól kezeli, és nagyon jól tölt vissza, így lehet a legenergiatakarékosabban közlekedni, viszont ahogy már az ember ír ki a forgalomból, bocsánat, tehát ahogy írsz ki a város szélén, ott már felpöcögtetheted, mert akkor szépen szalad a gép. És ha be kell lépni a körforgalomba, annyira szépen indul el, nem pergeti le. Itt azt érzed, hogy teljesen kiegyensúlyozott a sztori. Igaz, azt se felejtsük el, hogy 1890 kg az autó, velem együtt majdnem 2 tonna, úgyhogy ez is biztos, hogy hozzájátszik ahhoz, hogy nem pergeti le a kerekeket. Viszont a súlyelosztást már többször észrevettem, hogy nagyon-nagyon jó. Itt Büdösfürdő fele, mert oda fogunk menni, ez itt van Csíkszeredától 8 kilométerre mindössze, és egy gyönyörű környék. Tegnap már voltunk arra vágóképeket csinálni, találtunk egy gyönyörű bányát, de hát azt már láthattátok is. Tehát arra fele azon az úton meg lehet próbálni azt, hogy mit is tud a futómű, mindent. Itt város között, amit el tudok nektek mondani, az az, hogy konkrétan a kanális tetőt meg se érzi. Tehát ez az első olyan mini SUV, amiben ülök, mintha erre találták volna ki. Városi közlekedésre, ami tele van rossz úttal, kanális tetőkkel,
Komfortos a futóműve így. A kormányszervó is nagyon-nagyon szépen adagolja, sebesség függvényébe, ugye, ahogy kell. Mindenféle vezetéstámogatásunk van, és kiemelném azt, hogy ennek a legfinomabb a rendszere. Olyan szempontból, mikor közel megyek valakihez, nem azt csinálja, mint nagyon sok rendszer, hogy hirtelen befékezi a hátsó kerekeket, utána az elsős megrezget, hanem ilyen nagyon finoman, mint a telefonod, ahogy kezdi rezgetni a kormányt, a regenerálás erejét felhúzza a maximumra, és ha még akkor se veszed észre magad, akkor fékezz bele. Nagyon-nagyon szépen van megoldva. Ugyanúgy a sávtartást is, mikor hagyod el a sávot, éppen csak, hogy finoman berezeg a kormány. Tehát ez az a finomság, ami olyan, hogy érzed, hogy valaki ült egy potméter mellett, éjszakákat csavargatta, amíg azt mondta, na ez az az érzés, ami tökéletes. Utána kipróbálták szerintem minden alkalmazottak, kinek hogy tetszik jobban, kaptak egy visszajelzést, és meg lett. Olyan szintű összkép van benne érzésre, amit nagyon sok márka nem tud utánozni. Egy csomó azért, mert nagyon új márkák, még nincs meg az a tapasztalat, a minőség megvan, de a tapasztalat nincs meg. A régiek meg azért, mert ők szépen lassan ezt az egészet úgy kihagyták az autóikból. Tehát ez egy nagyon-nagyon jó választás. Ha valami tökéleteset keresel, ha valami olyat keresel, ami megmarad, egyszerűen azt tudom mondani, hogy ez egy abszolút maradandó élmény, ez az autó. Finoman működik, körforgalomba is, olyan billegős itt ez az út, hogy csak-csak, de mégis szépen veszi az akadályt. Most, hogy kell guruljak szépen egy kukáskocsi után, elengedhetek mindent, mert a kis kormánypedálaimmal konkrétan le tudom kézből fékezni az autót, hogyha akarom. Ha teljesen behúzom, lefékezik. Tehát mi az embernek a reakciója, amikor gond van, egyből rámarkol a kormányra, plusz még itt húzod a féket is vele. Tehát ha lábad nem elég gyors, akkor kézből még rá tudsz segíteni. Hát eszméletlen, na. Szerintem pazar konkrétan. Ezek a megoldások, ami így benne vannak. Az, hogy meghagyták a fizikai gombot, mindent. Magasan ülsz, jó a kilátás, nincs holtered, épp az előbb egy átjárónál néztem, hogy szépen meghagyták a tükörnél ezt a bevágást, hogy ne legyen így egybefutva, mert akkor nagyon sokat takar ki, egy kisgyereket már nem biztos, hogy észreveszel. De itt jó. A hátralátás, nem kicsi a hátsó ablak sem. Jó, rendben van. Rám beállított első üléssel. Nézzétek csak. Érzik a méretnövelés. Mondom, én nem ültem az első generációban, de ez abszolút kényelmes. 2 darab tárcét kapunk ide hátra. Nagyon-nagyon el van találva. Nagyon. A 4 üzemmód, amin van, ugye Eco, Sport, Komfort és Hó üzemmód. Szépen elkanyarodunk Zsögöd irányába, itt fogunk kimenni a városból, mert ez is egy nagyon-nagyon szép környék. Érdemes, megnézzétek. Nagyon rendezett, új bicikliutak, minden, úgyhogy ez... Egyre jobban tetszik ez a város, ez az igazság. Márciusban költöztem ide, de egyre jobban szeretem. És itt is ugyanúgy, ahogy a városban is elmondtam, imádja ez az autó a kanális tetőket. Tehát nem kerülgeted, nyugodtan mész, persze hosszú távon hamarabb cserélsz futóművet, de kényelem szempontból ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó megoldás, komoly húzás. Elől megferzon, hátul csatolt lengőkar. És itt szépen a Lukoil után kikanyarodunk a Brassói útra. Még ez az index hang is tetszik komolyan, olyan szép, finom, lágy. Lássuk, még mi is beleférünk szépen. Eszméletlen jó az a kocsi. Egy pillanat alatt haladóba vagy. Zajszigetelés érdekes,
A Suzuki-snak mondanám abból a szempontból, hogy tök mindegy mennyivel mész, ugyanolyan. 90-100-zal megyünk most, ugyanolyan, mint mikor 80-nal mentem, most egy picit pillanatra felgyúrjuk 120-ra, és ugyanolyan 120-nál is. Tehát ez az érdekes, hogy szerintem vagy a légellenállása lett eszméletlen jó ettől a sok gömbölyű felülettől, egyfolytában jelez a tábla miatt, vagy a légellenállása lett eszméletlen jó, vagy pedig az, hogy a géderezését jól megcsinálták, de én azt mondom, inkább az előző. Ez a standard, ezt így, ha megszokod, szerintem ez amúgy egyáltalán nem hangos. 95-nél lazán lehet beszélgetni. Tehát abszolút stabil. A gondolatodat tudja. A gondolatodat. Sávtartó. Tökéletesen működik. Nézzük meg. Jobb felét is. Hopp, és szépen visszahúzza. Elengedte volna egy idő után, de működik. Ugyanúgy teszi vissza, rezgeti be a kormányt. Ez a kormány is. Hát, hogy tud ilyen lenni? Én nem tudom. De a visszajelzése, az érzése, a fogása. A másik letérőcskénk. Itt még átverekedjük magunkat a falun, és olyan táj jön, hogy eszméletlen. Így, hogy érünk ki a faluból, meg akarom nektek mutatni, micsoda reakció ideje van az autónak. Tegyük át sportmódba. Azonnal. Tehát halljátok, ahogy pedálozom le, még nem éri le a talpam a földet, és már megy. És úgy, ahogy kell. Egy irányítható módon. A fék is jó, tehát ezt tényleg még ki akartam emelni, hogy ha egyenesbe vagy fékezel, akkor szépen megy nagyon, nem kenődik. Akkor van a gond, hogyha egy picit kihúzod abba az irányba, és hirtelen rátörsz. Akkor úgy érzed, hogy azért egy picit úgy a súlya megcsúsztassa a gépet, de ezt is már csak nagy sebességeknél mondhatom, ilyen 70-80 normális közlekedés mellett ezt te nem fogod érezni soha. A huppanók, a minden egyszerűen annyira jó ki van egyensúlyozva. Nagyon sok autóval járunk rossz úton, és érzem a nagy különbséget, hogy itt se a derekad nem érzékeli, se a hátad, nem izegsz, mozogsz az ülésbe, hogy azt kelljen tartson. Tehát itt konkrétan az oldaltartásban én tudok mozogni, de az autó futómű annyira jó, hogy én nem mozgok az ülésben, hanem ő megoldja teljesen az egészet, teleszkópból, mindenből. És Csogninak volt egy jó észrevétel, hogy ez nem is szélzaj igazán, hanem gördülési zaj. A gumit nem néztem meg rajta, de majd mindjárt megnézem. Valószínű, hogyha az ember tesz egy csendesebb gumit, akkor sokkal halkabb tud lenni. Érünk be az erdős részre is. Csak azt tudom mondani mindenkinek, aki szeret autózni, hogy ez a szakasz is legalább olyan jó, mint Sikaszó. Tehát gyönyörű aszfalt, jó a szélessége, nincs ellopva a két oldala, fenyves erdő mindenhol, és ahogy érsz benne, ebbe a lombhulatóval kezd keveredni, hát pofám szakad le. Ez az erő, ahogy lejön egyből. Tudjuk, hogy az elektromos autó azonnal adja a nyomatékot, de ez, ahogy adja, az más. Az más. Nem érzel semmilyen bizonytalanságot benne, hanem mintha belekapaszkodna az útba, és kezdené húzni magát. Gyönyörű, ahogy viselkedik te. Nem tudom, nem próbáltam az erősebbiket, tehát anélkül mondom ezt, hogy azt próbáltam volna, de ez így, ahogy van, szerintem tökéletes te. Tökéletes. Még a hangja is jó. Az is egy érdekesebb UFO hang, mint a többinél. Fontos kiemelni, hogy ez volt az egyetlen autó, amit az angol Wattcar elismert, hogy tényleg azt a hatótávot tudja, amit megadnak. A 300-at minden körülmények között lenyomja ez a kocsi. Kell annál több, most őszintén. Tehát csak Csíkból is, ha meg akarunk mozdulni, Brassó, Vásárhely, bárhová feljutsz vele. Bárhová. Töltés 40 perc, 10-80%-ig. 40 percet 300 km után tudsz lazulni, gondolom, te is. Azt, amilyen szépen beszedi maga alá
Ha. Érdekes. De ez az agilisság, az, hogy bárhol, bármilyen helyzetben addig tudsz vele játszani, ameddig akarsz, nem fárad el. Itt is, ahogy látjátok, agyonfódozva, tódozva, a víz egy kicsit megdolgozta, kicsit rájavítottak, de olyan magabiztosan, stabilan megy. Gyönyörű visszafordító. Azt a mindent. Kívánom mindenkinek, hogy egy ilyen autót éljen át. Ez az a lélektani határ, ahol érzed, hogy basszus, az elektromos autó tényleg tud valamit. Nem kell 500 lovas verzió legyen, hanem egy jó kiegyensúlyozott 133 ló, 2 tonnával így viselkedjen, hát eszméletlen. Azt se tudnám mondani, hogy csak azok vegyék meg, akik a lightos, komfortos vezetést szeretik, mert ez pont jó ez. Nem azt mondom, hogy sportos, hanem kényelmes, agilis, mozgékony, magabiztos. Fú. Az az igazság, ezek után el sem tudom képzelni, hogy benzines verziót válasszak egy ilyenből, vagy hibridet. Valahogy ezt az autót most én így ismertem meg, így szerettem meg. Fú. Hát a Csibésznél megtaláljátok, a Hyundai-nál, Csíkszeredában mindenképp próbáljátok ki, elektromos autót nézelődtök. Ebbe az árkategóriába egy-két konkurenciája lehet, de érzésre nincs konkurenciája. Tehát ezt a finomságot, hogyha megérzed, ezt a vajpuha élményt, ami mégis kétújas, de érzésre nem az. Nem azt érzed, mint egy Skoda Octaviánál például, hogy 150-nel lemész vele az útról, mert nem érzed, hogy mit fog a kanyar, mennyire vagy az úton. Nagyon-nagyon-nagyon jó a visszajelzése. Golf 7-esnél éreztem utoljára ezt, hogy beleülsz, és azt érzed, hogy tudod, hogy mit kell csinálni, még akkor is, hogyha nincs jogsid. Azt is tudod, hogy melyik kapcsoló hol van, és hogy az autó hogy fog viselkedni. Na, ez is ahhoz hasonlít. Hitvány darázs napozik a motorháztetőn ezen a gyönyörű szép színen. Amúgy nagyon sok színből tudtok válogatni, itt beteszek egy árlistát, ahol látjátok a választható színeket, mind a kültére, mind a beltére. Kerékből még 19-es tudtok választani, 18-as középről valahogy kimaradt, 17 vagy 19. Az N-Line változat, mert az is van belőle, csak szólok, azon alapból 19-essel kapjátok, kicsit vadabb spoilerrel, meg ilyesmi. Nem tudom, vennék-e N-Line belőle. Igazából itt az a kérdés, hogy mennyire kell neked az az érzés, hogy olyan, mintha egy sportautóval lennél, de mégse. Tehát a Konából van NS, volt NS, nem tudom, azt hiszem most már nem gyártsák, de ha már tényleg azt akarsz, akkor egy full NS-t vegyél. Múltkor, hogy kipróbáltuk, még egyszer visszatérve az i30N-t, ott rájöttünk arra, hogy egy gombra van a Hyundai attól, hogy te megbolondulj és sportautóba üljél. Tényleg tudják, brutálisan profin tudják. Na, a mai rész az erről szólt, egyik kedvenc elektromos autómról immár, Hyundai Konáról, ajánlom még egyszer mindenkinek, válasszátok benzinessel, hibriddel, én ezzel a teljesen villanyváltozattal venném. Jó a töltési sebesség, jó a hatótáv, jó a forma, és kurva jó vezetni, kényelmes. Vigyázzatok magatokra, jó autózást kívánok nektek, várlak a következő videóban, sziasztok!